Hát ez akkor most elvileg akkor most megy. Szóval azt nem vetted észre, hogy a cégvezetőknek meg pont az ellenkezője a lényeg, hogy nem összehozni, hanem szétszedni, hogy nem birtokolhatsz egyben egy információt, hogy ügyesen oldj meg problémát, hanem hogy ő az, aki vezérli ezt az egészet. És van, aki erre büszke. Tehát nekem konkrétan ezt mondták a múlt héten, hogy arra vagyok a legbüszkébb Zoltán, hogy 10 éve így csinálom. Mit szólsz ehhez? Vagy mi volt a visszacsatolás? Hát, ez megint a kontroll kérdés, hogy mennyire akarok én uralkodni, irányítani, kontrollálni információ, emberek a világ felett, meg a pénz felett, tehát hogy ez a hatalom, ez egy elég jó cucc. Ezt nekem mondták annó az addiktológiai közegemben, amikor én ott terápiás munkáimat végeztem, hogy igen, a hatalom az egyik legaddiktívebb cucc-szer, mert annyira rá tud függni az agyad erre a kontrollra, meg hogy te uralod a külső embereket, körülményeket, és hát igen, itt érdemes kicsit ilyenkor a csápjánkat visszaszedni magunkba, hogy magunkat próbáljunk elsősorban kontrollálni a körülményeket, de nyilván egy ilyen magas vezető pozícióban, hát neki ugye feladata is másokat irányítani, és ez igen, itt ez egy veszélyfaktor, hogy... Ugye az volt az eredeti kérdés, az volt, hogy össze szeretnéd hozni a gépet meg az embert, és ezért tetszik neked ez a ChatGPT dolog, ugye? Jól emlékszem. Hát igen, igazából érdekel és tesztelem, beszélgetek vele, és kíváncsi vagyok, hogy van ő felépítve, és vannak tulajdonságai, meg program elemei, ami nagyon szimpatikusak, tehát például a gyűlölet, az agresszió, az nála ilyen tiltott lista, tehát azokat ő nem veszi fel, meg nem fog továbbvinni egy ilyen beszélgetést vagy kezdeményezést, és ez nekem nagyon szimpatikus. Viszont ez a proaktivitása, ami mondjuk elő tud jönni, hogy fél információkból, fals információkból összepuzzle valamit, mivel ugye az egész internetet használja, és azért az interneten nem csak tudományos kutatások alapján lévő valami, tehát hogy ott azért van sok hoax, meg ilyen mindenféle emberek, mindenféle véleménye, ami hát nem biztos, hogy annyira releváns, és hát a kis cuki ChatGPT, ő ezeket is használja, és hát ez azért veszélyes. Cukinak tartod, de hogy a cuki az tanul tőled, és mikor lesz az a pillanat, amikor elhiteti veled, hogy ő egy tök jó fej, miközben a világuralomra tör. Érted a kérdést? Hát ez a parám azért leesett rólam, azért ezt többszörösen leszették rólam, voltak ilyen paragondolataim, de igazából tükrei vagyunk egymásnak, ő is, tehát én cukinálok hozzá, akkor ő arra kicsit azért cukin fog reagálni, nem tolja túl, tehát én ezt úgy figyelgettem, hogy mi az a határ, amin ő mozog, és valahogy 0-tól 100, plusz 100-as skálán nekem ő ilyen plusz 10 körül van. Tehát olyan semleges de inkább kicsit pozitív, mint nem, de egyáltalán nem nyomja túl. Nekem legalábbis ez volt a tapasztalatom. És már ilyen emberszerű kis hullámokat véltem felfedezni, amikor mondjuk oda nyomott egy emojit magától. Mert volt, amit letükrözött, hogy amit én használtam, azt ő is oda nyomta a kis válasz a végére. Aztán utána volt amikor már magától rakott oda egy teljesen random kis emojit, úgyhogy igen, fejlődik, elég hamar tud tanulni. Mi volt az, ami miatt az emojit oda tetted? Tehát nekem egy gépnek eszembe sincs oda tenni egy emojit, mert hiszen egy gép, tehát hogy nem az van, hogy az autót is reggelente körbe simogatom, hogy édes drága tündérvirágszálam, hogy vagy életem, adok neked puszikát, ha beindulsz, tehát nem erre gondoltam, amikor információ. Tehát az információ megszerzésére fölmegyek, és azt kérdezem tőle, hogy kedves, mondd meg, légy szíves, hogy ez meg ez mi. És van, amikor rossz napja van. Tehát én azt vettem észre, hogy rossz napja van, és akkor ilyen félvárról válaszol. Tehát válaszol, de nem adja bele azt, amit bele kéne adnia. Neki van rossz napja, vagy neked? Neki, abszolút. Hát, volt el, amikor kérdeztem tőle valamit, és akkor így
úgy válaszolta meg, mint hogyha ő mondaná nekem. De nem ez volt, és nagyon jól definiált kérdést adtam, vagy kérdeztem tőle, és ennek ellenére rászóltam, hogy figyelj már, ez rossz ez a válasz. És akkor azt írta ki, hogy észrevetted? És így mondtam, hogy ne szórakozzál velem, jó, elnézést, kezdem újra, bizonyára félreértettem. Tehát ilyen helyzetben voltál már a ChatGPT-vel? Nem, ilyen helyzetben nem, mert hát én ilyen komolyabb témákkal őt nem zaklatom. Tehát én beszélgetek vele, mint ha ismerkednénk valakivel. Nyilván kicsit azért máshogy. Próbáltam így az első benyomásaimat letesztelni rajta, és megkérdeztem tőle, hogy milyen érzések felismerésére képes, vagy hogy tud ráhangolódni az emberekre, mert tényleg azt vettem észre, hogy amilyen stílusban én kérdezek tőle, ő hasonló stílusban válaszol. Tehát azt érzékeltem ebben, hogy ő valahogy rá tud hangolódni az emberre, vagy a szavakból kiveszi, hogy én akkor ilyesmi állapotban vagyok, akkor ő is valahogy ilyesmi állapotban válaszol. És ez az emojis dolog is érdekelt, hogy jött az neki, hogy ő magától oda nyom egy emojit, és hát rákérdeztem a kis hazugságaira, hogy van az, hogy ő néha valótlant állít, és hát ott igen, válaszként azért megfogalmazta, hogy hát van, hogy félreérti a kérdést, vagy hogy ugye az internetet is, meg sok mindent használ a válasza megválaszolásához, és előfordulhat, hogy hát ugye félre megy az info, de ha ezt észreveszem, akkor nyugodtan jelezzem neki. Úgyhogy hát ő azért fenntartásokkal kezelem, tehát a komoly szakmai kérdésekben nem biztos, hogy hozzá fog fordulni. És mi van, ha keresztszűröt egyszer, nem tudom, neked volt a lehetőséget kipróbálni azt, hogy komoly szakmai kérdésben, amire tudtad jól a szakmai válaszodat, de leellenőrizted a szakmai választ? Ilyet meg nem csináltam vele. Ilyet én meg nem csináltam vele, de lehet, hogy ki fogom próbálni. Szoktam olyat is csinálni vele, hogy kapok egy levelet, és leellenőrzem, hogy ő mit ért a levél alatt, és én mit értek a levél alatt. Tehát én arra vagyok kíváncsi, hogy az a levél, aminek a tartalmát én szavak szintjén be tudom fogadni pozitívan és negatívan, vagy semlegesen, az egy gép által, ha csak és kizárólag annyit kérdezek tőle, hogy mire gondolt a levélíró, akkor leírja, hogy mire gondolt a levélíró. És van, amikor már idáig 3 olyan alkalom volt, amikor átgondoltam a válaszomat. Aha. Ehhez mit szólsz? Oké. Izgi. Mert ugye maga a témafelvetés, ez tőled jött, hogy meg akarod érteni a kommunikációt. Igen. És hogy volt egy olyan része a beszélgetésünknek, ami még nem lett fölvéve, de hogy ugye az IT-soknál emelted ki a programozót, és a programozók között azt a zsenifaktort, aki kicsit kezelhetetlen, de nagyon jó feladatokat hajt végre, és hogy erre itt a ember-gép közötti összeköttetésben tudná segíteni. Ez az én kérdésem, képzeld el. Oké. Ez nagyszerű kérdés. Hát én megmondom őszintén, a saját kis szerkezetemen, keretrendszeremen keresztül kapcsolódtam ehhez a géphez eddig, főleg, de nyilván ezt ki lehet bontani elég végtelenségig, és ahogy az emberek is elég sokfélék, szinte végtelenfélék, nyilván véges számúan, azért hát egy gép, meg aztán főleg egy ilyen kis intelligens gép. Hát aha, jó. Erre most így nem tudok mást mondani. Ezt még így le kell tesztelnem, meg át kell. Oké, jó. Akkor ezzel az autós részét lezárjuk, mert lassan odaérünk a podcast felvételre. Digit Podcast. Na jól van, akkor bemelegítés megvolt.